voltam akkor, de úgy rémlett, egy szárny suhan felettem, s felém hajol az, amit eltemettem rég, a gyerekkor. Olyan sokáig bámultam az égbolt gazdag csodáit, hogy már pirkadt is keletem, és a szélben a csillagok szikrázva észrevétlen meg-meglibegtek, és távolba roppant fénycsúva lobbant. Egy mennyei kastély kapuja tárult, körötte lánggyúl, valami reppent, oszolni kezdett a vendégsereg fent. A hajnali homály mély árnyékai közé lengett a bálé, künn az előcsarnok fényárban úszott, a házigazda lépcsőn búcsúzott. Előkelő úr, az ég óriása, a bálterem hatalmas glóriása, s mozgás, riadt csilingelés, csodás, halk, női suttogás, mint amikor már vége van a bálnak, s a kapusok kocsikért kiabálnak. Egy csipke fátyol látszott, amint a távoló májból gyémántosan aláfoly. Egy messze kéklő pazar belépő, melyet magára ölt egy drága szép nő, és rajta egy égkő, behintve fénnyel ezt a tiszta békét, a halovány ég túlvilági kékét, vagy tán egy angyal, aki szűzi szép mozdulattal csillogó fejékét hajába tűzi, és az álomnál csendesebben egy arra ringó, könnyücske hintó mélyében lebben. Tovább robok kacér mosolyjal ebben, aztán, amíg vadparipáj futnak, a farsangos a lángoló tejútnak, arany konfetti záporába sok száz baták között patkójuk fölsziborká. Szájtátva álltam, s a boldogságtól föl-föl kiabáltam, az égbe bál van, minden este bál van, és most világolt föl értelme ennek a régi nagy titoknak, hogy a mennek tündérei hajnalba hazamennek fényes körútjain a végtelennek. Virrattig maradtam így, és csak bámultam addig. Egyszerre szóltam. Hát te mit kerestél ezen a földön? Mi kopott regéket? Miféle ringyúk rabságába estél? Mi kézirat volt fontosabb tenéked, hogy annyi nyár múlt, annyi sok derestél és annyi restél, s csak most tűnik szemedbe ez az esti? 50, jaj, 50 év! Szívem visszalöbben, halottjaim is itt-ott egyre többen. Már 50 éve tündököl fölöttem ez a sok élő, fényes égi szomszéd. Ki látja, hogy könnyen mint morsolom szét? Bevallom néked,
megtörődtem. Földig hajoltam. És mindezt megköszöntem. Nézd csak. Tudom, hogy nincsen miben hinni. És azt is tudom, hogy el kell mennem innen. De pattanó szívem feszítve húrnak. Dalolni kezdtem ekkor az Azúrnak. Annak, kiről nem tudja senki, hol van. Annak, kit nem lelek se most, se voltam. Bizony, ma már, hogy izmaim lazulnak, úgy érzem én, barátom, hogy a porban, hol lelkek és göröngyök közt botoltam, mégis